Applejack, milyen szép napunk van ma. Jéhá! Hát ez nagyon igaz. Egy ember! Nézzetek föl az égre! Ott repül az a madár, hogy is hívják? Jaj, teljesen elfelejtettem, az a menő csajszí, aki átvágott. Tényleg Rainbow. Milyen jó. De uncsi ez az óra. Csegessenek már ki! Jól van, gyerekek, nem sokára mehettek kis szünetre. Remélem jól éreztétek magatokat az órán. Sziasztok! Mehettek haza. Hát én nagyon nem éreztem magam jól. Én Pinkie Pie létemre. Végre? Wow, jéhá! Applejack! Milyen szép napunk van ma. Bár csak mindig ez így lenne. Igen, Vari. Bárcsak. Gyerünk csajok, menjünk oda a két csajszihoz. Ne, ez rossz ötlet. Jaj, Pinky, ne légy már ilyen nyuszi. Oh,